Sziasztok, üdvözlök mindenkit! A Keychron nem is olyan rég úgy döntött, hogy az új billentyűzeteinél alapfelszereltségét teszi a 8K polling rate értéket. Nem maradhatott ki a prémium kategória se, itt ugye a Q szériára gondolok. A mai videóban megnézzük a Q6 Ultra 8K-t, ahol nem is az a kérdés, hogy jó lett ez a billentyűzet, hanem sokkal inkább az, hogy mennyivel tud többet nyújtani, mint az előd Q6 Max. Ígérem, a videó végére erre választ kapsz. A csomagolásnál sok újdonságra ne számítsunk, gyakorlatilag megegyezik azzal, amit legutóbb a V6 Ultra 8K esetében láttunk. A vékony külső borítón maga a billentyűzet látható, természetesen az elmaradhatatlan magyar zászlóval, valamint a Q6 Ultra 8K felirattal. A jelölés alapján hozzám a barna kapcsolóval szerelt változat érkezett. A külső borítót eltávolítva itt is a jól ismert Keychron logóval ellátott masszív kartondoboz fogad minket. A fedél leemelése után rögtön hozzáférünk a tartalomhoz. Elsőként néhány dokumentációt találunk, alatta pedig magát a billentyűzetet. A doboz felső részében külön rekeszben kaptak helyet a tartozékok, az USB kábel, néhány tartalékkapcsoló, a Windows kiosztáshoz szükséges cserekíkepek, a szerszámok, valamint a 2,4 GHz-es vevőegység és a hozzátartozó USB adapter. A mellékelt fémszerszámok a korábbi Keychron modellekből már jól ismertek, így ezekre most nem térnék ki külön. Ami viszont eltér a gyártó legtöbb billentyűzetétől, az a mellékelt extra gasket készlet, a gyárilag beépített 10 darab mellett további 4-et is találunk majd a dobozban, amelyekkel igény szerint tovább finomhangolhatjuk a billentyűzet gépelési élményét. Első pillantásra úgy tűnhet, hogy a fémház ezúttal sem változott, de ha megfordítjuk a billentyűzetet, az alsó részen rögtön feltűnik egy új mintázat. Ilyet korábban egyetlen Keychron modellen sem láthattunk. Letisztult, prémium hatást kelt és kifejezetten jól áll a Q6 Ultrának. A méretek terén egy teljes méretű billentyűzetről beszélhetünk, 446 mm hosszú, 137 mm széles, valamint az előső részen keycapek nélkül 31 mm magas, éppen ezért én végig csuklótámasszal használtam ezt a Keychron billentyűzetet. A ház 5,3 fokos dőlésszöget kapott, a CMC megmunkált alumínium konstrukciónak köszönhetően pedig a billentyűzet tömege eléri a 2238 g-ot. Ahogy a bluffben is elhangzott, a súly a megbízhatóság jele. A masszív külső alatt ezúttal is több rétegű belső kialakítás dolgozik, amely egyszerre javítja az akusztikát és finomítja a gépelési élményt. Ezt egészíti ki a gasket mount felfüggesztés, amely érezhetően komfortosabb, rugalmasabb leütés érzetet biztosít majd számunkra. A Q6 Ultra 8K-ban is már a Keychron új saját fejlesztésű Silkpomp kapcsolói dolgoznak. A hozzám érkezett példányban a barna, enyhén taktilis változat kapott helyet, ezeket a switcheket 50 millió leütésre tervezték, teljes útjuk 4 mm, működtetésükhöz pedig 55 g/erő szükséges. A teljes egészében pomháznak köszönhetően a hangzás kellemesen telt, természetesen ezek a kapcsolók is már gyári kenést kaptak. Ha később más kapcsolókat próbálnál ki, jó hír, hogy a Q6 Ultra 8K természetesen HSWAP kialakítású. Ennek köszönhetően a switchek forrasztás nélkül pillanatok alatt cserélhetők. Ahogy a felvételken is láthatjátok, a ledek déli tájolásúak, a foglalatok pedig egyaránt kompatibilisek a 3 és 5 pines mechanikus kapcsolókkal. Az Enter billentyű felett nem sokkal itt is helyet kap az új, már a V6 Ultránál bemutatott tekerőgomb. Őszintén szólva még mindig nehéz egyértelműen eldöntenem, hogy a régi vagy az új kialakítása a jobb. Az új verzió felső, enyhén homorú kialakítása kifejezetten tetszetős, viszont a korábbi változat erőteljesebb, texturált oldalfala számomra jobban kézre állt. A jó hír viszont az, hogy a régebbi knob is gomb nélkül felszerelhető erre a billentyűzetre is. Itt már cherry profilú keycapek kaptak helyet, ismét magyar feliratozással. A tartóság és a jobb minőség érdekében ezek reverse dye-sub eljárással készültek, viszont ennek köszönhetően a háttérvilágítás már nem engedik át. A keycapek felülete enyhén éltes tapintású, ami leginkább a nagyobb felületű billentyűknél, például a Space-nél érzékelhető igazán.
A billentyűzet hangja szerintem fantasztikus lett, nekem a tesztidőszak alatt minden vele gépelt mondat külön örömet okozott. A stabilizátorok jól jártak, a Space hangja rendben volt, ehhez valószínűleg a benne helyet foglaló két szivacsnak is van szerepe. Ha valakinek fontos a billentyűzet hangja, akkor nem lehet kétséges, hogy a Q-szériát érdemes választania. Ehhez a billentyűzethez is a már jól ismert 8K-s felirattal ellátott fekete szögborítású kábel jár. Erről használni és tölteni is tudjuk majd eszközünket. A kábel mindkét vége USB-C végződést kapott, de van a csomagban egy USB-C, USB-A átalakító is. A töltés állapotáról az Escape gombtól jobbra elhelyezett kis állapotjelző LED ad majd visszajelzést. Ez a Keychron modell is egy 4000 mAh haksit kapott, a vezeték nélküli működéshez pedig a ZMK firmware felel. Ennek köszönhetően kikapcsolt RGB világítás mellett akár 600 órás üzemidő is elérhető, természetesen ha bekapcsoljuk a háttérvilágítást, ez az érték jelentősen csökken fog, nagyjából 200 óra környékére. A vezeték nélküli kapcsolódási lehetőségek terén a 2,4 GHz-es mód a dedikált vevőegységen keresztül lesz majd elérhető. Emellett a Bluetooth 5.3 áll majd rendelkezésre, aminek segítségével akár további 3 eszközhöz is csatlakozhatunk. A különböző üzemmódok között a billentyűzet hátoldalán található kisméretű kapcsolóval tudunk majd váltani. Ugyanitt kapott helyet az USB-C csatlakozó a vezetékes használathoz, valamint a Windows Macintosh váltógomb is itt lesz fellelhető. A szoftveres támogatást ezúttal is a jól ismert Keychron Launcher biztosítja, amelyhez mindössze egy böngészőre lesz szükségünk. A felület magyar nyelven is elérhető, letisztult és könnyen átlátható, így a billentyűzet testre szabása gyorsan és egyszerűen elvégezhető. A numpad feletti 4 programozható gombra érdemes valamilyen hasznos makrót beállítani, például a kedvenc alkalmazások indítását, vagy vágólap műveleteket is áttehetünk ide. A szoftver részletesebb bemutatásához belinkelem nektek a korábbi videómat. A világítás terén 24 előre beállított effekt áll rendelkezésre, emellett természetesen a Perky RGB is támogatott, sőt már az RGB színek finom hangolása és keverése is elérhető. Ennek köszönhetően gyakorlatilag mindenki saját ízlése szerint teljesen testre szabhatja a billentyűzet fényeit. A numlock és caps lock visszajelző fények szintén testre szabhatók, ami jól mutatja, hogy a fejlesztés során a felhasználói visszajelzésekre is komoly figyelmet fordítottak, hiszen ez korábban hiányzó funkció volt. A végére hagytam a 8K kérdését, ugyanazt tudom elmondani, mint legutóbb a V6 Ultra esetében, hogy ez a címke egyértelműen a gamereket célozza, viszont úgy gondolom, hogy akinek ez az érték igazán fontos, azok amúgy is inkább a cég Hall Effect billentyűzetei felé fognak fordulni, ott a mágneses kapcsolóknak köszönhetően jóval nagyobb mozgástér és precízebb vezérlés érhető el, mint azzal, hogy az USB lekérdezés 1 vagy 8K polling rate értéken történik-e meg. Szóval itt is csak ismételni tudom magam, hogy akinek van otthon a birtokában egy Q6 Max, annak nem feltétlenül éri meg szerintem erre az Ultrára váltania. Viszont nem elhanyagolható tény, hogy ez a billentyűzet 100 000 forint alatt érhető el, míg a Max az elődje annak idején ezt az értéket bőven átlépte. Sőt, ha gondolt, használd a vásárlás alkalmával a Péter P kódot, amivel további kedvezményekhez jutsz az Afteralls, illetve a Gamers Life weboldalain. A Keychron ismét remek művet alkotott, hogyha készre szelt billentyűzetet keresel, aminek jó a hangzása, sokoldalú maga a billentyűzet, és még magyar feliratot is kapott, akkor a Q6 Ultra egy megkerülhetetlen ajánlat számodra. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, kérlek, hogy lájkold, esetleg, hogyha tetszett a tartalom, akkor iratkozz fel, ugyanez igaz az X-re is. Köszönöm, hogy itt voltatok, találkozunk legközelebb is, sziasztok!